Sziasztok! Ma egy nagyon különleges videóval készültem, mert ugye egy extra vendég lesz ma velünk. Üdvözöljétek Salma Hayeket! Remélem tetszeni fog a smink. Na viccet félretéve, ma arra gondoltam, hogy követjük Salma Hayeknek a sminkelési tippjeit, trükkjeit, és elkészítünk vele együtt egy nagyon egyszerű, hétköznapi sminket, amit az ő videótutoriálja alapján fogok elkészíteni. Szóval gyakorlatilag én és Salma együtt fogunk ilyen kis barátnősen sminkelgetni veletek együtt. Na, mit szóltok hozzá? Szerintem biztos vicces lesz, és remélhetőleg hasznos is. Egyébként, hogyha először jársz ezen a csatornán, akkor gyorsan bemutatkozom, én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájában vagyok vezető sminktanár, amit nagyon szeretek csinálni, és hogyha szereted a sminkkel, divattal, stílussal kapcsolatos témákat, akkor megkérlek, hogy gyorsan iratkozzál is föl, hiszen rengeteg jobbnál jobb videóval készülök, és nem akarsz róluk lemaradni, feltételezem, úgyhogy nyomd meg a kis csengőcskét is, és így értesítést fogsz kapni, ha új videót töltök föl. Előre is köszi. Egyébként nagyon sok ilyen celeb titok videó van fönt a vogue.com oldalán, úgyhogy lehet még szemezgetni belőlük. Azért választottam Salmát a partneremnek ebbe a csajos, sminkelős videóba, hiszen ő is hasonló korban van, mint mi, azt hiszem, vagy legalábbis, mint én, úgyhogy szerintem ez érdekes lehet számunkra, és lehet, hogy van néhány jó ötlete, vagy trükkje, amit tényleg mi is tudunk hasznosítani. Na nézzük! Nyilvánvalóan először a bőrápolással kezd, nyugodtan nézzétek végig, belinkelem ezt a videót alulra, mindenképpen érdekes látni, hogy milyen termékeket használ, de most nekünk ez annyira nem aktuális, hiszen mi a sminkre fogunk fókuszálni. Azt azért látom, hogy ő felrakott egy ilyen lip balzsamot, egy szájbalzsamot, ezt én is megteszem. Az nagyon fontos, hogy hidratáljuk az ajkainkat, mielőtt még bármilyen sminket fölteszünk. Én a nyári sminkben az arcolajat ki szoktam hagyni egyébként, mert hát túlságosan meleg van, leizzadunk. Tudom, hogy otthon nagyon meleg van, itt mondjuk most per pillanat 15 fok Stockholmba, és esik az eső, úgyhogy minket azért a megsülés veszélye nem fenyeget, hál' Istennek, de én az arcolajat inkább estére szoktam tartogatni. Nem láttam, hogy nagyon használt volna fényvédőt, de hát szerintem... ide pukizik. Ez szerintem nagyon fontos, úgyhogy én mindenképpen egy fényvédővel fogok kezdeni. Szóval nyilván alapozóval kezd, én is ezt fogom csinálni. Nagyon-nagyon furcsa, kezével viszi föl. Hát nekem ez egy kicsit nehéz lesz, mint sminkes, de megpróbáljuk. Én a NYX-nek a Butter Glaze alapozóját fogom használni, ebbe is van egyébként egy 30-as fényvédő. Ez egy picit sötétebb, mint a bőröm, de hát azért, hogy illeszkedjen a testemhez, mert hogy idáig ugye önvarnító van rajtam, az arcomra nem szoktam használni. Hát nézzük akkor, hogy ő hogy csinálja kézzel. Oh my gosh! Ez egy nagyon klassz, ilyen hidratáló alapozó, nem vastag egyáltalán, de nekem mondjuk nem is kell nagyon vastag fedésű alapozó, mert nincs olyan sok dolog, ami elfedni való lenne. Szóval ez egy nagyon könnyű fedésű kis alapozó, egy ilyen tényleg mint egy vaj, és nagyon könnyű felvinni tényleg, úgyhogy én ezt nagyon-nagyon szeretem, és egy ilyen nagyon szép ragyogó hatást ad. Nincs túl nagy fedése, az tény, de én egyre jobban szeretem az ilyen kis könnyed alapozókat. Na nézzük, hogy folytatja. Now this is natural darkness in my eyes. I kind of like it. It was not like that when I was younger. But I don't try to even it out too much. I mean, I let it be, you know, I kind of like it. It's like natural eyeshadow that the years have gifted me. Hát ezt imádom, nagyon bírom egyébként, szerintem tök jó fejnő. Itt ugye azt mondta, hogy ő neki természetesen sötét a szeme körül, tényleg a szememre is teszek egy kicsit, és hogy ő ezt mennyire szereti, olyan, mint egy természetes szemhéjfesték, amivel az idő ajándékozta meg.
Szerintem nagyon, nagyon jó fej, tökre tetszik a gondolkodása, és arról nem is beszélve, hogy teljesen természetes, tehát se botoxot, se fillert nem használ, úgyhogy tudunk hozzá hasonlóan sminkelni mi magunk is. Következő lépés a korrektor, elfedi a bőrhibáit. Én egyébként ezt, mint sminkes, előbb használnám a korrektort, és utána az alapozót, mert mindig a vastagabb rétegektől haladunk a könnyedebb felé. Tehát, hogyha vannak bőrhibák az arcodon, először inkább fedd el azt, hogyha a szem alatti karikáról van szó, azt az alapozó után szoktam használni én is. Hát nekem annyira nem sok minden elfedni valóm van, úgyhogy én itt a szemem alatt fogom használni. Ha neked vannak foltjaid, akkor nyugodtan menj át a foltjaidon is a korrektorral. Én ezt a NYX Bare With Me korrektor szérumot fogom használni, hát és megint az ujjammal, nagyon furcsa ez, de hát próbáljuk lemásolni a celebeket. Tehát itt csak fölrakta, egy picit fogok ide is tenni, és most egy kicsit hagyjuk, hogy száradjon, mert úgy sokkal jobban fogod tudni eldolgozni, és a fedése is jobb lesz. Na hát tap, ahogy ő mondja. Nagyon érdekes így kézzel dolgozni, de hát végül is működik. Egész jól működik. Annyira zavar, hogy piszkos lesz tőle a kezem. Na hát most használ egy még világosabb korrektort, nézzük meg. Nekem ez a siglemmes van. Szája köré is tesz. Nekem ez azoknak jó, akinek egyébként van valamilyen elszíneződés itt a szája körül, hát meglátjuk, hogy rajta ez hogy fog kinézni. Ő azt mondta, hogy olyan, mint a csokit ivott volna, én most olyan vagyok, mint hogyha tejet ittam volna. Uramisten, nem szoktam ennyi réteget használni egyébként. Olyan vagyok, mintha tejet ittam volna. Vagy mintha rossz lenne a vérkeringése. Hát ő nem kente el, kicsit előre szaradtam a lépésbe, mindegy, most ezt így ignoráljuk. Jó, jöjjön a korrektor, vagy mi a contouring, nem tudok beszélni. Megzavar szalma. Na hát én ezt az Isadora Contour Sticket fogom használni. Életemben nem használtam így magából a stickből, csak és kizárólag ecsettel, úgyhogy ez most így nagyon érdekes lesz. Oh my gosh! Jézusom, oké, hát ez egy kicsit too much lesz szerintem nekem, de van még egy erősebb ilyen contour stickem. Ez a Make the Make-nek a contour stickje. Jézusom, hát ez durva lesz. Ennél többet nem merek föltenni. Hát nézzük, mit csinál ezzel. So instead of putting here the dark, which everybody does, so what I do is actually put it super high. Na jó, hát ezt egy ecsettel kell fölvigyem. Nincs mese. Én hogy csinálta? Oh my Jesus. Szóval ide fölrakja. Ide föl, meg ide be. Ez a legrosszabb hely nekem. Egyébként lehet, hogy a másik a sötétebb volt, tehát mindegy. Hát valahogy így csinálta. Úristen, hát ez sminkes szemmel egy kicsit fura őszintén, de nézzük, hogy elkeni a kis kezével, meg elkeni a csontosítást is. Hát nézzük.
Úristen, ezt kézzel elkenni. Oh, wow! Hát megmondom nektek őszintén, hogy szerintem ez sokkal, de sokkal egyszerűbb ecsettel csinálni, mint kézzel. Hát meg lehet csinálni kézzel is, de... Uram, atyám. Így csinálja az orrát. Hát vannak kérdéseim. Nagyon érdekes. Nekem sajnos ilyenem nincs, de hát feltételezem, hogy ez egy bronzosító akar lenni, úgyhogy bronzosítóm van. Ez egy síklemes. Úgyhogy én is csak úgy használom, ahogy ő csinálta az ujjammal. Már is, mint abban a hamákról jöttem volna vissza. Szóval megmondom nektek őszintén, hogy ezt milyen nem szeretek a kezemmel dolgozni, mert nagyon sokszor, hogyha túl sok terméket viszek föl, akkor annyira egyszerű visszamenni egy alapozó ecsettel, vagy egy beauty blenderrel. Most, hogyha túl sokat csinálok, koszos a kezem, egyszerűen nem tudom kikorrigálni, úgyhogy ez hülyeség. Azért csináljuk tovább, nézzük, mit csinál. This is so natural. I bring it actually down. Aha, oké. Okay. Fölviszi a szemére. Hát nekem nincs elegendő a kezemen. De nem akarunk. És a másik fele az, hogy tök jó, tehát nincs nagy fedés ennek az alapozónak, most, hogy így dörzsölöm a kezemmel, rögtön kipirosodok. Hát nyilvánvalóan más típusú bőrünk van, nekem egy világosabb, érzékenyebb bőröm van, lehet, hogy ebből a szempontból nem jó celebet választottam, de most már végigcsináljuk. Oké, hát sajnos nincs ilyen színezett szemöldök akármicsodám, úgyhogy ezt én most a saját technikámmal fogom megcsinálni. Így. Fogok egy ilyen szemöldök zselét, és fölzselézem a szemöldököm egy kicsit, ahogy ő is csinálta. Ő inkább egyenesre szeretné. Még eddig nem használtunk se púdert, se semmit, ami érdekes. Tehát ez így úgy fog elfolyni az egész, mint annak a rendje. És most fogok használni egy kis szemöldök ceruzát, mert hát nekem csak ez van. Sorry. Próbálom én is olyan természetesen megcsinálni, mint ő. Na hát ennyit tudtam kihozni a szemöldökömből, hát nem teljesen olyan, mint az övé, de hát megtettük, ami tőlünk telik. Na hát nekem van egy ilyen Laura Mercier kis stickem, ez hasonló, mint az övé, mondja a videóban, hogy ez nem fekete, hanem egy ilyen lilás valami szín. Ja, és ez nagyon vicces, mert mondja a videóban, hogy ő nem szeret túlságosan megcsináltnak kinézni, mert hogy mostanában mindenki olyan megcsinált, és ebben mondjuk van igazság. Az enyém nem annyira erős, mint az övé, de talán nem is olyan nagy baj. És fogja, és így az ujjával elmasszírozza. Lehet, hogy ez nem elég erős. Ráteszünk egy kis sötétebbet. Egyébként ez egy Murphy, és a másik fele csillámos, nagyon menő.
Na jó. Hát ez smoky lesz. Szóval felkenni egészen a szemhéjáig, ami számomra nagyon furcsa lesz, de hát csináljuk, amit ő, igaz? Hát ez minden, amit én nem szoktam csinálni sminkbe, de hát mégiscsak ő a celeb, és nem én, igaz? Oké, nézzük, mi következik ezután. Hát nekem nincs grey purple ceruzám, egy fekete van, méghozzá ez a Shiglamtől, úgyhogy ezt fogom használni. Hát így nem tudom kifesteni a szemem, ahogy ő csinálja. Úristen, hát ez nagyon nehéz nekem. Ő egy ilyen nagyon puhán rakta föl, úgyhogy ezt most én elkenem. Az ujjammal nyilvánvalóan, hiszen ő se használna mást, igaz? Nekem is van egy ilyen bronzosabb, ezüstösebb barna színem, ezt fel fogom tenni, de azt már most látom, hogy egy óriás hibát elkövet, hogy folyamatosan kihangsúlyozza a belső szemzugát, mikor eleve közelül a szeme egymáshoz, és itt sötét is. Szóval ezt nem akarjuk, úgyhogy én biztos nem fogok bemenni a belső szemzugomba, hanem csak ide alulra. Itt egy kicsit följebb húzza, hogy legyen egy ilyen kicsit cica szeme. Hát furán néz ki. Ezt egy kicsit így elmosogatom a kezemmel, mert tehát nekem nincs ez a sötét szín ugye a bőrömön, de így most ez így viszonylag okésan néz ki. Oké, szempilla göndörítés, hát ezt én is imádom. És megpróbálom úgy csinálni, ahogy ő. Ez nagyon fura, hogy begöndöríti a szempilláját, de nem tesz föl szempillaspirált, hát meglátjuk, mi lesz, de általában én azonnal fölteszek, hiszen ha nem teszel rá szempillaspirált, akkor rögtön elkezd lekonyulni. Na nem tudom, nézzük tovább. Oké, hát nekem van egy ilyen, ez egy bronzer, de valami hasonló szín, mint amit ő használ. Ez egy Bare Mineral bronzer. Nézzük. Úgy látom, hogy inkább a szemek közepére teszi ezt a cuccot. Egyébként egész hasonló szín, mint amit ő használ. Talán nem annyira fényes. Adok hozzá egy kicsit ebből a MAC bronzos színből. Igen, ez egy kicsit fényesebb. Mert ugye azt mondta, hogy ez a lényege, hogy ez minél fényesebb legyen, hogy szépen megcsillanjon rajta a fény. Ennyi. Oké, találtam egy még erőteljesebbet, ez egy Makeup Revolution egyébként. És ez az, na nézzétek, ez a jó szín. És fölviszi a crease line-ba, amit én soha az életbe nem csinálnék, de nézzük meg. Az arcvágásoktól tekintsetek el. Ez komoly. Úristen, mennyi fényes réteget rak föl, hát ez egészen őrület. Van még egy Laura Mercier, ilyen kis aranyszínű. Hát nem tudom, mennyit láttok, már olyan koszos a kezem. Még egy réteget, hát koszos a kezem. Nem jó. Még egy réteget föltenni, erre amúgy is fényes cuccra. Egyébként maga az arany koncepció, azt tetszik, hiszen én is szoktam használni. Hát annyira nem rossz egyébként. Volt már azért ennél jobb is.
És most jön a szempillaspirál. Hát én rá fogok még egyet göndöríteni, mert az én szempillám már lekonyult. Az ő technikájával csak is. Közben történt egy kis baleset, így brutál belenyomtam a szempillaspirált a szembe, úgyhogy minden szempillaspirálos lett alatta, hát megpróbáltam kijavítani, minden esetre kész vagyunk a szempillaspirállal. Fájdalmak árán. Megpróbálok alulra is tenni, de hát nekem alul alig van szempillám, hát nézzük meg, hogy működik. Hát ez az, amit ki tudtam hozni a szempillámból, az alsó szempillámból, hát csutka. Mit csináljunk, ez van. Hát nekem nyilván nincs az a pirosítóm, mint neki, úgyhogy ezt a Miss Stockholm pirosítót fogom használni, ezt én is az ujjammal szoktam fölvinni. Egyébként ez egy pirosító és rúzs egyben, hát nem tudom, ehhez is jobb lenne egy ecset egyébként, de mindegy. Viszi a homlokára is. Ez adja meg a frissességet. Szóval púdert használ. Én ezt a pink púdert fogom használni, ez elvileg jó a szem alá, de hát ilyen sokat, mint amennyit ő használt, uramisten. Nem szoktam ennyi púdert használni a szemem alatt, de most hallgassunk rá, nézzük, hogy ő hogy csinálja és miért. Én sose szoktam ilyen sok púdert használni, mert egyszerűen túl száraz a bőröm, és úgy érzem, hogy a ráncok azok még jobban mutatkoznak. Szóval még egyszer kontúrozik, nem igazán értem, hogy akkor minek kontúroztunk korábban, ha még egyszer kontúrozunk, de hát ki érti ezt? Vegyünk egy kontúrozó ecsetet, és kontúrozzunk. Oh Jesus, this is not looking really good. Szóval most tényleg ennek itt semmi értelme nincsen. Az orrára is kontúrozik még. És az kezével dörzsöli el. Természetesen. Mi mással? Tehát már egyszer pirosítottunk, tényleg nem értem. Akkor használjuk ezt a pirosítót. Orrára is rakott. Nos, tényleg olyan piros vagyok. Azt hiszem, hogy ez egy highlighter lehet. Nem mondja pontosan, hogy mi, de feltételezem, hogy ez egy highlighter, szóval fogok használni én is egy kis aranyszínű highlightert. Ez elképesztő, hogy mennyit masszírozza az arcát. Már annyi réteg van rajta, és még mindig így masszírozza. Nekem írtó fura, hiszen elmasszírozzuk, amit már felraktunk. De hát ő tudja. Tyű, anyukám, hát ez brutál színe van. Nézzük, hogy van-e valami hasonló. Hát talán ez az Urban Decay a legközelebb álló ehhez. Neki nagyon szép szája van, az enyém keskeny. Hát. Soha nem szoktam használni szájkontúr ceruza nélkül. Hát ez is eljött. És akkor ezt így lepuszilta, ha jól emlékszem. És fogta, és még ezt is
fölvitte az arcára. És akkor fog egy papírzsepét, és ketté választja. Hát nem jön le semmi nyilvánvalóan, hiszen már az egészet lepúdereztük, szóval nem is értem. Hát ez a száj, ez katasztrófa. Ez egy világosabb és melegebb szín. Katasztrófa. Nekem ehhez mindenképpen kell egy szájkontúr, mert tehát ez így katasztrófa. Na hát így egy fokkal azért jobb. Nyilvánvalóan neki egy nagyon szép szájformája van, szép telt. Az enyém az nem ennyire szerencsés, szóval mindenképpen kell egy kis szájkontúr, egyébként csak egy csík szám lenne. Na nézzük, mit csinál. Felrakott gyorsan egy szájfényt, én is felrakok egy Goat, nem tudom micsoda szájfényt. Ez nagyon fényes. Szerintem ez így egész jól néz ki. Na hát már majdnem készen is vagyunk, egy kis utolsó simításokat azért csinálok. Ő ugye megcsinálja a haját, hogy eltüntesse az ősz szálakat, nekem ezt nem kell csinálnom, mert a szőke haj eltünteti. Milyen okos vagyok. De egy pici barnát még fogok tenni a szemem alá. Egy pici feketét teszek a vízvonalra, hogy megkapjuk azt az intenzitást, mint amilyen az ő szeme. Neki nem kell fekete, mert amúgy is minden sötét rajta. Na, de gyakorlatilag ez az elkészült smink. Úgyhogy, hát nyilván nekem világosabbak a részleteim, de azzal együtt szerintem nem néz ki rosszul. Egy kicsit túl sok lépés van benne, de végül is egy szép fényes smoky. Úgyhogy, ha gondoljátok, próbáljátok ki, és írjátok meg, hogy sikerült a komment szekcióba. Hogyha tetszett ez a videó, akkor mindenképpen lájkolt be, és azt is írjátok meg, hogy legyen-e hasonló, ilyen celeb smink, mert én szívesen csinálom, szerintem ez nagyon jó móka volt egy kicsit kimozdulni a komfortzónából, úgyhogy írjátok meg, kérlek. Hogyha úgy gondoljátok, hogy másnak is érdekes lehet, akkor pedig mindenképpen osszátok meg nőtársainkkal. Természetesen iratkozzál föl, ha még eddig nem voltál feliratkozva, látod, hogy milyen szuper videókat csinálok, úgyhogy most már írgum-burgum. Egyébként meg köszönöm, hogy itt voltál velem, találkozunk legközelebb, sziasztok!